Köszöntelek az űrkút csatornán. Ebben a videóban az Axiom Space negyedik személyszállító küldetését fogjuk összefoglalni, amin az új magyar űrhajós Kapu Tibor is részt vett. Az AX-4 küldetést az Axiom Space magáncég szervezte, és a küldetés lényege az volt, hogy fizető utasokat juttattak fel a nemzetközi űrállomásra. A személyzet 4 főből állt. A magyar Kapu Tiborból, aki a Hunor program űrhajósa, az amerikai Peggy Whitsonből, az Axiom Space-től, a lengyel Slavos Uznanszky-Visnyevszkiből, az ESA-tól, és az indiai Subhanshu Shuklából, az indiai űrügynökségtől. Közülük csak Peggy Whitson volt már az űrben, ráadásul ő már 5-ször. Az Axiom Space a SpaceX magáncég Falcon 9 rakétájával és Dragon űrhajójával juttatta fel őket az ISS-re. Az indítást eredetileg 2024. októberére tervezték, de a Boeing Starliner űrhajó meghibásodása miatt a SpaceX-nek fel kellett küldenie az AX-4-re előkészített Dragon űrhajóját. Ezért az AX-4 küldetés legénysége a legújabb Dragon űrhajóval utazott. Ők is nevezték el, és a neve Grace lett. Az űrhajó csere miatt a start 2025. májusára csúszott, majd júniusra, amikor még többször halasztották a rakéta problémái és az űrállomás szivárgása miatt. Végül június 25-én került sor az indításra. A rakétát a floridai Kennedy űrközpontból indították, magyar idő szerint reggel 8 óra 31 perckor. Megfelelően emelkedett el a startállásról, és érte el a Max Q-t, amikor a szerkezetet a legnagyobb aerodinamikai terhelés éri. A két fokozat a tervek szerint szétvált. Az első fokozat sikeresen landolt a leszálló helyére, hogy később újra használják. A második fokozat tovább emelkedett, majd lecsatlakozott az űrhajóról. A SpaceX Falcon 9 rakéták második fokozata nem újra felhasználható, tehát a légkörbe lépés során elégett. Miután az űrhajó lecsatlakozott a rakétáról, Kapu Tibor elmondta magyar nyelvű üzenetét, ami sok más linkkel együtt megtalálható a leírásban. A Dragon űrhajó június 26-án dokkolt a nemzetközi űrállomáshoz, és az állomás 7 főből álló állandó személyzete fogadta a vendégeket. Fontos megjegyezni, hogy az AX-4 legénysége a misszió időtartama alatt közel 60 kísérletet végzett el, tehát nem lehet őket űrturistáknak nevezni. Az űrállomásról Kapu Tibor többször is jelentkezett, egyszer például élő sajtótájékoztatót tartott. Körülbelül 3 hét az űrállomáson töltött idő után az AX-4 ledokkolására 2025. július 14-én került sor. A Dragon űrhajó a tervek szerint lecsatlakozott az ISS-ről, majd június 15-én visszatért a légkörbe. A légkörbe lépés során minden a tervek szerint haladt. Először a hőpajzs megvédte az űrhajót süllyedés közben a plazmától, majd amikor elérte a megfelelő magasságot, akkor kinyíltak az ejtőernyők, amik a csobbanásig lassították a járművet. Az űrhajó Los Angeles közelében, Kalifornia partjainál ért földet. Tehát az AX-4 legénysége probléma nélkül megérkezett, és ezzel teljesítette a küldetését. A Kapu Tibor által végzett kutatásokról majd még szó lesz a csatornánkon, úgyhogy ha még nem tetted, iratkozz fel. A leírásban megtaláljátok az indítás, a dokkolás, a lecsatlakozás és a landolás élő közvetítéseit, valamint Kapu Tibor űrsajtótájékoztatóját. Köszönjük a figyelmet! Ha tetszett a videó, akkor lájkold be, és írj kommentet is.